Kedves közönség, szokásunkhoz híven nagyon meghitt pillanatokat szeretnénk egy-két arra illetékesnek, mégpedig abból az alkalomból, hogy mi a Grétával nagyon sokat dolgozunk a gyerekekkel, és készítjük fel őket különböző műsorokra, előadásokra, de ezt nem tudnánk megtenni azon kedves nagybokrétás táncos lányok segítsége nélkül, akiknek most szeretnénk megköszönni a tavalyi évben is, és ebben az évben is nyújtott segítségüket. Szeretném Nagy Blankát, Baracskai Emmát, Szőke Lucát és Gál Bernit fölhívni a színpadra. Látják, itt a kezemben van még valami. A tavalyi évben is, meg évekkel ezelőtt is én úgy gondoltam, hogy személyesen is megköszönöm a segítségüket, mert vannak olyan szülők, akik nagyon sok áldozatot hoznak azért, hogy mi itt rendesen el tudjuk végezni dolgunkat, a gyerekeikkel tudjunk foglalkozni, és különböző nagyszerű rendezvényekre elvinni. A háttérmunka az mindig nagyon sokat jelent, és nagyon örülök annak, hogy egyre többen vannak szülők, pártolók, akik támogatják a mi munkánkat, ennélkül ez nem is menne. Az idei évben egy kiváló családot szeretnék köszönteni, és megköszönni az ő munkájukat, és ők azok, akikről négyen vannak itt ma a színpadon. A Szőke családot szeretném a színpadra szólítani. Hát a Veronkát ugye először, aztán a Lucát, Misi és a családfő, Tamás. Azt kell róluk tudni, hogy ugye már a Luca kapott egy kis ajándékot a segítségben, a Tamás nagyon-nagyon sokat segít nekünk a zenei összeállításban, vágásban, és az anyuka természetesen hát ott van mindig, és ők egyébként a Rőzse táncegyüttes tagjai. Én most hát sorba, hogy a kezemben van. Remélem, hogy szerencsét hoz neki a bot, mint ahogy a tavalyi évben Gál Tibűnek szerencsét hozott a ajándékbot. Lucának is egy kis faragás. A Lucinak is. Bár nem célzás, de a tök a férfi. És folytatjuk a műsort. Köszönjük szépen!